amit évek óta kézzel, küszködve csinál valaki, amik egy néhány soros Python kóddal néhány másodperc alatt elvégezhetőek. Amikor így szembesítettünk az eredményekkel titeket, kutatókat, akkor úgy meglepődtetek, hogy bizonyos dolgokat azért jobban csinál, mint az ember, mert mindent észrevesz. Amit annó a filmben Tom Cruise megvalósított, ha nem is olyan látványosan, de funkcionálisan meg tudjuk csinálni. Üdvözöllek az NRC Research and More podcastjének mai adásában, ahol mindig friss piackutatási adatokról, a vásárlói szokások változásairól, társadalomról, módszerekről és a legizgalmasabb piaci trendekről beszélget Klenovszky János és meghívott vendégei, szakértő kollégái. A műsorban elhangzó kutatási adatok megbízhatóságát az NRC szakmai tapasztalata garantálja, és bízunk benne, hogy az itt elhangzó adatok, gondolatok és vélemények nem csak minket, de hallgatóinkat is inspirálják. Tartsatok velünk, hallgassatok ránk! Sziasztok! Ez itt az NRC Research and More legújabb podcastje, ahol most az NRC kevésbé ismert oldaláról fogunk beszélgetni Kovács Gyula, data scientist barátommal. Gyulával ugye közel 2 évvel ezelőtt elkezdtünk foglalkozni olyan funkcionális és etikus AI agentek fejlesztésével, amelyek megbízhatóan és transzparensen működve segítik a piackutatókat, köztük az NRC munkatársait is, az adatelemzőket és a tanácsadókat az adatok feldolgozásában és elemzésében. Ugye ennek az együttműködésnek az egyik eredménye nem csak ez az egy podcast, hanem az is, hogy a 2 cég ebben az évben megállapodott, tehát az NRC és a Data Research Kft. Megállapodott abban, hogy stratégiai partnerként folytatják tovább az együttműködést. Csak egy kis plusz adalék ehhez, hogy az NRC-nek 2 üzletága van, az NRC Data és az NRC Research, és hát milyen meglepő, a Data Research Kft-vel kötöttük ezt a megállapodást. Nyilván régóta ismerjük egymást a Gyulával, több podcast adásunk volt együtt, illetve közös képzést is indítottunk Python piackutatóknak, majd erről is lehet, hogy érdemes lenne mondani pár szót. De hát üdvözöllek az adásban, Gyula, hogy vagy? Köszönöm szépen, jól üdvözlök minden kedves hallgatót. Valóban alig várom, hogy minél izgalmasabb dolgokról tudjunk beszélni ma, mert azt hiszem lesz miről. Úgy általában egyébként ez egy jó kérdés, hogy vagyunk, mert... az AI. Igen, tehát már lassan már ezt is az AI-tól kérdezzük meg. Az biztos, hogy most nem unatkozunk, és gyakorlatilag minden héten valami olyan új impulzus ér minket, amelyekkel foglalkozni kell, úgyhogy most nem az a nagy kérdés, hogy van-e valami új ötletünk, hanem az a nagy kérdés, hogy mi az, amit most egy kicsit hátrébb sorolunk, mert egyszerűen nincs rá kapacitás. Hát így van, és ugye ez egy nagyon érdekes és izgalmas kérdés, de most nem fogunk a generatív AI-ról beszélgetni, hanem kimondottan saját fejlesztéseinkről, a funkcionális AI-ukról fogunk beszélgetni. Ugye 2 évvel ezelőtt, amikor így elkezdtünk együtt dolgozni, még ilyen adatvizualizációkkal, tartottál nálunk képzést, akkor ugye az AI már úgy kezdett bejönni, és csak a közös beszélgetéseink hatására jöttek olyan új ötletek, hogy hogyan tudná az NRC hatékonyabbá tenni bizonyos folyamatait, és ezekről nagyon érdekes módon még nem is én ötleteltem, hanem a kollégáim jöttek így a oktatások és képzések után, mi lenne, hogyha Gyuláig segítenének, ebben segítenének, abban, na most erről az ebbenről, meg az abbanról fogunk beszélgetni, hogy mik is ezek, és ugye elkezdtük ezt a közös munkát, és most nem kérem azt, hogy meséld el a kulisszatitkokat, de a saját fejlesztéseinkről bátran beszélhetsz, és akkor én az legelső fejlesztés hoznám ide a hallgatók elé, ugye ez a Insight Decoder nevezetű projektünk alatt fut, tehát ez egy Insight Decoder nevezetű rendszer, és azért rendszer, mert több részből fog állni, és ennek az első, és most már általunk használt része a cleaning, ugye a nyitott kérdések ellenőrzése, hogy mennyire valid, és jó válaszokat adtak a válaszadók. Mesélnél erről, hogy hogyan kezdtétek el a fejlesztést, kicsit azért ugye mégis lássunk már bele a kulisszatitkokba, ugye én azért sok mindent tudok, de hát most kérdezek. Ez egy nagyon érdekes történet a mi szempontunkból is, mert
azért elég régóta foglalkozom adatelemzéssel, de az úgynevezett ilyen kemény adatokat elemeztem. Ezek az úgynevezett jól struktúrált adatok, vannak táblákban vannak számok, vannak kategóriaváltozók, és ezeket hagyományos technológiákkal, elemzési eszközökkel elég jól lehetett elemezni. Mindig egy kicsit egy ilyen mostoha gyermek volt azoknak az adatoknak az elemzése, amik olyan szabadszöveges információkat tartalmaztak. Én nagyon sokáig nem is foglalkoztam ilyen típusú adatok elemzésével, vagy csak minimálisan. És amikor elkezdtünk együtt agyalni, akkor ugye itt nem csak arról van szó, hogy ezek az adatok, az ilyen típusú adatok milyen jó lenne, hogyha elemzésekbe is bekerülnének, hanem nagyon sokat beszélgettünk arról, hogy az AI most már érette, elég érett technológia arra, hogy végre értelmes elemzéseket lehessen csinálni az eddig mostohán kezelt adatokkal, mint a szabadszöveges válaszok például. De egyébként nem csak kutatási adatokban vannak ilyen szabadszöveges mezők, hanem más típusú adatbázisokban, de itt nyilvánvalóan jóval dominánsabban szerepelnek. És hát, amikor elkezdtünk beszélgetni, akkor ez egy tanulási folyamat volt számunkra, mert mi nem nagyon ismertük, hogy működik ez az egész piackutatás szakma. Körülbelül annyit tudtam az egészről, hogy vannak kérdések, és azokra kell válaszolni. Már csak azért is, mert mindenki szerintem életében legalább egyszer egy ilyen kérdőves kutatást végig válaszolt, és ennyit tudtam, és ennél jóval komplexebb ez az iparág, mint ahogy ez később kiderült. Az első, ami így felmerült a részletekről, hogy ezek az adatok, ezek sokszor olyan információkat tartalmaznak, amiket ki kéne venni az adatok közül, vagy olyan mértékben, hogy az elemzések közé ne kerüljön. Olyan válaszokról van szó, amelyek nem tartoznak konkrétan a kérdéshez. Mondok is konkrét példát. Tehát például, hogyha egy nyitott kérdésre ugye válaszol 1100-1200 ember, mondjuk egy 1000 fős mintán, ugye azért válaszolnak többen, hogy a minőségét minél magasabbra tudjuk tenni, akkor ugye nekünk nagyon fontos az, hogy a nyitott kérdést végignézzük. Tehát ne legyenek benne olyan válaszok, amelyek nem a kérdésre válaszoltak, ugyanis előfordulhat, hogy egyes válaszadók vagy megunva a kérdőívet, amúgy ez tényleg egy pár százalékról van szó, de azért ezt át kellett nézni, vagy pedig teljesen nem releváns választ adott. Csak hogy gyorsan túl legyen mondjuk ezen a kérdésen. És ugye ezt manuálisan egy ember végigült, letöltöttük az adatbázist, nyilván bizonyos automatizmusokkal segítettük a munkánkat, de azért végig kellett nézni akár 10 000 sort valakinek ebben a rendszerben, és ami nagyon érdekes, hogy ez ugye elvitt egy napot akár egy projektnél, hogyha ez egy nagyobb, több kérdéses nyitott kérdés volt. Na most erre született ez a megoldás, hogy vegyük már ki azokat a válaszadókat automatikusan, akik nem megfelelő választ adtak, nem a kérdésre válaszoltak. Trágár válaszokat adtak, igen, ez is egy fontos rész volt, és erre nem lehetett manuális automatizmusokat tenni, hiszen annyifajta nyitott kérdés volt, és ebben segített ugye az AI, vagy nyitott egy lehetőséget, amit ti megvizsgáltatok, és ebből született egy olyan rendszer a részünkre, amit használunk, és hát azt gondolom, hogy elég jól használunk, mármint, hogy nagyon hatékonyan, mert több mint 70%-kal csökkentette az erre fordított munkaórák számát. És ez volt nektek egy új, tehát először meg kellett találnunk a közös nyelvet egymás között, hogy néz ki nálunk egy adatstruktúra, stb. Na, de visszaadom neked a szót, hogy... Nem, teljesen jó, majdnem, hogy tökéletesebben elmondod, mint ahogy én tudnám. Az volt az érdekes, hogy ez hagyományos adatelemzési eszközökkel nyugodtan állíthatom, hogy nem lehet megcsinálni. Tehát ugye ez egy szemantikai elemzés. Tehát nem arról van szó, hogy hány százalék mondta, hogy alma, hány százalék, hogy körte, és ez teljesen jól automatizálható hagyományos elemzési technológiákkal. Itt valamilyen szinten azt is bele kell venni a szűrésbe, hogy konkrétan tartalmilag mi hangzott el. És amiben tényleg áttörés történt szerintem az elmúlt években, hogy ilyen jellegű feladatokat is el tud látni ezek a nagy nyelvi modellek. Meglepően jól.
ráadásul. De bárjak, itt mondhatná a közönség, vagy a hallgatóság, hogy hát ott van a ChatGPT, miért nem töltjük be, és akkor kész, ott meg van oldva a probléma, de ugye, ha ilyen egyszerű lenne, akkor nem kértünk volna fel benneteket. Igen, ez majd lehet, hogy többször el fog hangozni, hogy az első néhány perc, vagy néhány óra tapasztalatai alapján az ember hátradő, hogy akkor ezzel meg is vagyunk. Azonban soha nem jók még azok a modellek, amiket nagyon gyorsan megkap az ember. Kiderül, hogy bizonyos esetekben rosszul szűr, ennél a konkrét példán maradva, kidob olyat, amit nem kellett volna, vagy fordítva nem dob ki olyat, amit ki kellett volna, és akkor elkezdődik egy tanítási folyamat, amelyik jóval lassabb. Tehát ott el tudnak telni hetek is, mire nagyon kis javítást el tudunk érni, de ezek szükségesek. Ez a mágikus fine-tuning. Igen. Amelyek szükségesek, mert egy valamilyen pontosságot el kell érnünk, amikor azt mondja mondjuk a János, hogy na ez már jó, és akkor ez már használható, és ezek általában soha nem az induló modellek. Úgyhogy... Abszolút, és ráadásul behoznám, hogy hát jöttünk kutató cégként a saját AI használat 3 törvényével, ugye ezt megalkottuk házon belül, hogy minek kell megfelelni egy AI agentnek, vagy egy AI megoldásnak, hogy mi azt megbízhatóan tudjuk használni. És akkor el is árulom ezt a 3 törvényt, nem fog olyan nagyon meglepetésként okozni, egyébként a robotika 3 törvény adta az alapot, még Sági Feri kollégánk mondta, hogy mi lenne, ha így építenénk fel. Ugye az első törvény az, hogy etikus működés elve, átlátható, magyarázható módon, emberi kontroll alatt, és akkor jöttek, hogy jó, de mi beszeretnénk látni, mi van a motorháztető alatt. Ez egy újabb kihívás, egy nagy nyelvi modellben nem látok bele, nem tudom, mi történik, nem tudom, miért csinálta azt, nem tudom mondani, hogy máshogy csinálja, vagy csetelhetek vele, aztán vagy jól csinálja, vagy nem. Nekünk ez egy alap elvárásunk volt, mi szeretnénk látni a teljes folyamatot, és be tudjunk nyúlni. Ugye ez volt az egyik, amivel rögtön nehezítettük a feladatot. A másik az a minőség, ugye ez az a fine-tuning. Ugye a nagy nyelvi modelleknél ő is egy mintát vesz, nem is az egészet elemzi ki. Néha rossz irányba indul el, stb. Ugye ez nem egy piackutatásnál, ez ha elő is fordulhatna ennél a modellnél, már ki vannak szűrve ezek, de akkor is, mivel látom, hogy rossz irányba ment el, időben tudom mondani, hogy ácsi, akkor most kezdjük újra, vagy ezt vett figyelembe. A harmadik, ami meg ugye minden vállalatnál egy alap, az adatvédelmi megfelelés, tehát csak olyan AI rendszereket használhattak a Gyuláék, amelyekkel olyan szerződésünk van, hogy nem használják tanításra, nem töltik fel, és harmadik fél nem nyúlhat hozzá. Ugye több rendszert kipróbáltunk, mire eljutottunk ahhoz, hogy hát mégiscsak a ChatGPT, habár a legdrágább, de mégis ez az egy modellt felelt meg nekünk, a céljainknak, és ennek a 3 törvénynek. Ugye, tehát mi azért nehezítő körülményeket tettünk be, de nyilván azért, mert nekünk is vannak szerződéseink, meg kell felelni adatvédelmi elvárásoknak, és hát kutatóként látni akarjuk, hogy mi történik. Ugye ezzel nem lett könnyebb a ti dolgotok. Abszolút nem. Annyit hozzátennék, hogy ugye a ChatGPT alatt azt értette is, hogy a OpenAI különböző nyelvi modelljei közül válogattunk. Az biztos, hogy... De ugye előtte megnéztünk még 3-4 megnéztünk, és ez egy nagyon fontos tapasztalatunk egyébként, hogy, és majd lehet, hogy később lesz erről szó, hogy nem kell mindig nagy nyelvi modell. Tehát a nagy nyelvi modellek előtt voltak ezek az úgynevezett NLP technológiák, ezekhez is vannak már kész kidolgozott nyelvi modellek. Ezek az úgynevezett, például mi, amit használunk, az a Pythonon belül a Spacy csomag, és ennek van egy magyar nyelvű verziója, HuSpacy. Ezen belül vannak kisebb-nagyobb nyelvi modellek, de van a Hubert, ez is egy viszonylag régóta kifejlesztett technológia. Ezek még nem a mai értelembe vett nagy nyelvi modellek, de egyszerű feladatokat tökéletesen meg tudnak oldani. Tehát az is egy nagyon fontos része a projektjeinknek, hogy eldöntsük, hogy mikor kell egyáltalán azért egy kicsit drágább. Ezek az elején úgy olcsónak tűnik, de bele lehet szaladni, és itt most mosolygunk a Jánossal, bele lehet szaladni elég húzós számlákba, hogy amit meg lehet oldani egyszerűbb technológiákkal, azt oldjuk meg továbbra is, próbáljuk meg minél többet lokálisan, a saját gépeinken, tehát ne lépjünk ki ebből a rendszerből. Ez nem az volt.
Tehát itt sajnos, vagy nem sajnos, de bele kellett vágnunk abba, hogy leteszteljük. Az viszont egy nagyon kellemes tapasztalat volt, hogy viszonylag kis ráfordítással egy ilyen típusú feladat elég jól megoldható. Igen, ez egy relatíve gyorsan, azt hiszem 3 hónap alatt a starttól, nyilván előtte jó kidolgoztuk, hogy mit is szeretnénk, hogy ne egy más dolgot kapjunk. Eljutottunk odáig, hogy elkezdtük használni, és ugye tavaly decemberben már hivatalosan a cég átvette, tehát túl voltunk a teszteléseken, és hát azóta használjuk a nyitott kérdéseknek a ellenőrzésére. Tehát mi ezt az egészet ugye nem csak arra akarjuk használni, hogy külön feltöltünk egy fájlt, és akkor le legyen tisztítva, most így használjuk, hanem a célunk az, hogy a NetPanel rendszerbe be legyen kötve, és real-time, ahogy a válaszadó válaszol egy nyitott kérdésre, ott rögtön ellenőrizzük, ott szóljunk, hogy ennyi biztos, hogy ezt akartad válaszolni. Nyilván ez adatminőségi kérdés, másrészt meg költségkérdés, hiszen akkor, ha nem jól választad, vagy nem megfelelő választad, nem megfelelő minőséget, akkor nem kapja meg mondjuk a pontot, vagy nem kap annyi pontot. Ezáltal növeljük a fegyelmezettségét a válaszadóknak, növeljük az adatminőséget, és csökkentsük azt a munkaidőt, amit nekünk ezzel kell fordítani. Tehát minden szempontból ez egy nagyon jó rendszer, és azt gondoljuk itt az első hónapok után, hogy ez egy nagyon jó befektetés volt, és egy nagy tanulás is, nem csak nektek, hanem nekünk is, hogy hogyan is kell AI-t fejleszteni. És akkor át is lépnék, mert kevés az időnk, a második pontra, amit már egy béta verzióban használunk, ugye a nyitott kérdések tisztítása után logikusan következik a nyitott kérdéseknek a kódolása. Na és akkor ez már azért nem volt olyan könnyű, de ez nem 3 hónap alatt, már dolgozunk rajta, 6-7 hónapja körülbelül, ha jól számolok. Igen. Sőt, nem, augusztus van, úristen. Igen, 8 hónapja dolgozunk rajta. Itt azért több buktató volt, a feladat ugye egyszerűnek tűnik, van egy nyitott kérdés, készítsen az AI egy kódutasítást, azt mi ellenőrizzük le kutatók, és akkor abból aztán csináljon a jó kódolást. Hol tartunk ebben a béta verzióban, és ezt hogy éltétek meg ezt a fejlesztést? Egyébként, ha csak tisztán azt nézzük, hogy a kódoló algoritmus fejlesztése az szerintem 4-5 hónap, csak itt ugye már hozzá egy felületet is fejlesztünk, és azért az legalább egy ilyen nagyságrendű munka. A kódolás ugye nagyjából ugye arról szól, hogy van egy válasz, egy szabadszöveges válasz, és ilyen címkéket kell generálnunk, amelyek alapján már az elemzők tudnak ilyen klasszikus elemzéseket végezni. Tehát például egy címke lehet, hogy azért váltott egy szolgáltatót, mert az ár, sokféleképpen meg lehet fogalmazni, ezt szabad szövegesen, de az egy címke, hogy az ár miatt választott, vagy a minőség miatt, vagy az ügyfélszolgálat. De ez sokkal jobban tudod ezeket a címkéket. Nekem egyébként már ez is egy hatalmas tanulás volt, mert én nem tudtam, hogy ilyet csináltok. Tehát majdnem, hogy hetek voltak, mire megértettem, hogy mi a feladat. És akkor utána jött az, hogy erre fejleszünk egy algoritmus. És nagyon hamar kiderült, hogy itt aztán még inkább kellenek ezek a nyelvi modellek, de az is hamar kiderült, hogy ha csak egyszerűen odaadjuk akár az OpenAI, akár más ilyen nagy rendszernek az adatokat, és ez alapján csinálj egy címkéket, egy plafon nem tud áttörni. És ez nem volt még egy magas színvonalú kódolás. Nem volt rossz egyébként. De nem volt megfelelő. Nem volt megfelelő. Cégnek. És kiderült, hogy elő kell vennünk azokat a klasszikus data science módszereket, amelyek viszont segítenek abban, hogy ez a címkézés már olyan minőségű legyen, amire azt mondjátok, hogy eléri az ember, bár néha úgy éreztem, hogy már olyan érzéstek volt, hogy talán még jobb is, mint amit egy ember címkézne. Sőt, inkább úgy mondanám, hogy amikor még nem fine-tuningoltuk a fine-tuningolt verziót, akkor úgymond túlkódolt, vagy túl gondolt dolgokat, amik egyébként már kutatói feladat is, hogy akkor gondolja bele, hogy ha az volt a kérdés, hogy miért váltott szolgáltatót, és azt írja a válaszadó, hogy mert rossz volt az ügyfél élményem, akkor abban ne gondolja bele az AI, hogy már keresi is az új szolgáltatót, hiszen ezt nem mondta ki a válaszadó, de mivel a kérdésből
a válaszból ő úgy értette, hogy akkor már biztos vált szolgáltatót, tehát ergo keresi, ő már hozzátette egy ilyen címkét is. És ugye erre mondtuk, hogy ezek kutatói feladatok, majd ő tovább gondolja, ő azt kódolja be, amit mondott a válaszadó, és ne gondolja túl. Tehát túlkódolt, nagyon sokszínű, nagyon színes, szagos kódokat adott, de hát sokat. És akkor erre kellett bevetni az új módszereket, de ezt már te tudod elmondani, hogy hogyan oldottuk meg, hogyan fogtuk meg a grabancát. Hát nagyon nem akarok belemenni a részletekbe, de is elmondják kulisztatitkokat. De például baromira sokat segített az, hogy eleve a válaszokat klaszterekbe soroltuk. Ugye azért ezek a szabadszöveges válaszok jól csoportosíthatók, hogy nagyjából valaki ezt fogalmazta meg, a másik csoport ezt, és így tovább. És ez a klaszterezés, ez most már lehetséges. Hogy most ebben nyilván nem fogok belemenni, de ez a klaszterezés önmagában már egy nagyságrenden jobb címkézést nyújtott. Amikor a címkézések jöttek, ott is azt láttuk, hogy nagyon sokszor a címkék már jók voltak, csak duplikálódtak. Tehát más néven adott címkéket, nagyon hasonlítottak, értettük is, hogy miért két külön címkét adott, de ez már sok volt. Erre is kidolgoztunk egy algoritmus, hogy automatikusan beazonosítsa, hogy ezek a címkék, ezek valójában ugyanazt jelentik, vagy az esetek nagyon nagy százalékában ugyanazt jelentik, és így tudtuk drasztikusan csökkenteni a címkék számát. Úgyhogy rengeteg ilyen és ehhez hasonló ötletet kellett bevetni, ahol már a ChatGPT nem segít. Itt le kellett ülni, brainstormingoltunk veled, ilyen ötleteink vannak, olyan, volt, ami bejött, volt, ami nem. Volt, amit úgy gondoltuk, hogy bejött, de aztán teszteltétek, és ti mondtátok, hogy ez így még nem jó, Gyula. Vagy már azt hittük, hogy jó, és jött egy új kutatási adatbázis, amin teszteltük már a jónak gondolt algoritmust, és ott előjöttek újabb problémák. Tehát itt azért látszott, hogy jóval nehezebb ezt végigcsinálni, mint ahogy az elején gondoltuk. De úgy gondolom, hogy a végére eljutottunk egy olyan szintre, és most már ezért mondtuk, hogy béta, mert működik, amik meglepően jók. Tehát amikor így szembesítettünk az eredményekkel titeket, kutatókat, akkor úgy meglepődtetek, hogy bizonyos dolgokat azért jobban csinál, mint az ember, mert mindent észrevesz. Igen. Tehát nem sikkad fölött el, mint amikor valaki 1000 válaszon végigmegy, és talán nem szúrja ki, hogy ez is lehetne egy címke. Bizonyos itt is ugye nekünk fontos rész volt a transzparencia, tehát hogy lássuk és azt, hogy hogyan történik. Tehát nem csak elfogadjuk az AI agentnek a kódolását, hanem bizony készítsen egy kódutasítás, azt mi átnézzük, ellenőrizzük, jelölje ki azt, hogy mi az, amiben bizonytalan volt, ehhez is adtunk szkórokat, a bizonytalanokat a kutató óra elé tegye, hogy döntse el, hogy akkor melyikbe kerüljön, és utána, miután ezt a kódutasítást én véglegesítettem, a bizonytalan válaszokat, mint az AI volt bizonytalan abban, hogy ez hova kódolja, beraktam, akkor utána csinálj meg a végleges kódolást, és ezzel vagyunk elégedettek, és ezt a beta verziót teszteljük most jelenleg, és ehhez jött egy érdekes új ügyféllel való együttműködés is, amely pedig azt mutatja, hogy nem csak akkor van ennek értelme és haszna, amikor egy ad hoc kvantitatív kutatás vagy egy trackinget használjuk és a nyitott kérdést kódoljuk, hanem mondjuk egy nagyvállalatnál, ahol folyamatosan jönnek be az ügyfél panaszok, az ügyfél visszajelzések nyitott kérdés formájában, akár weboldalról, akár applikációról, akár kérdőívekről, de ennek a feldolgozása mind időigényes, mind költségigényes, ezt is real-time-ba be fogjuk tudni vetni, ennek is a fejlesztése most zajlik, hogy be legyen kötve egy folyamatba, egy rendszerbe, akár egy NPS kutatásnál, és rögtön kódolja be a válaszokat, és akkor itt jött az újabb kérdés, hogy de ez legyen iparág specifikus, de értse meg, hogy erre mondjuk a hálózat mit jelent egy bankfióknál, mit jelent az energetikai szektorba, vagy egy harmadik szektorba. Tehát erre még már mind rá kell tanítanunk a rendszert, tehát ez nem olyan, hogy bedobom és ő mindent tud, hanem nekünk kutatóként is részt kell venni abba a folyamatba, hogy a végén egy jól használható, gyors, költséghatékony megoldás segítse a munkánkat. Úgyhogy ebben most itt tartunk, és ez egy elképesztően jó tanulás volt nekünk is megint, mint az első, de még többet tanultunk. Na de lépjünk át, mert tényleg gyorsan fogy az idő. Volt itt 2 kisebb feladat, erről még így számoljunk be a hallgatóságnak, hogy mi az, amit így
megoldottunk, hogy ezekből következett. Az egyik az ID masking, amit nemrég teszteltünk, megint adatvédelem, ugye a harmadik pontja a törvényeinknek, és az ügyfeleinknek is, hogy ne kerüljenek be semmilyen módon személyes adatok, és pont mondjuk egy NPS kutatásnál nagyon könnyen lehet az, hogy beírja az ügyfél a válaszai közé ő, nem tudom, referenciaszám, vagy ügyfélszámát, beírja a szerződésszámát, beír személyes adatokat, mert mondjuk valamit bejelentett, és akkor megírja, hogy milyen utcában, hány szám alatt lakik, és akkor erre jött egy teljesen jogos ügyféligény, amit szintén megoldottunk. Itt használtunk egyébként AI-t? Vagy itt nem, ez az érdekes. Ezt említettem a műsor elején, hogy ezek a régi modellek, vagy régi technológiák nagyon sok esetben tök jól alkalmazhatóak. Ezek is fejlődnek egyébként, tehát nem csak a nagy nyelvi modellek fejlődnek. Ugye itt is az merült fel, vagy azért jött ez az egész feladat, mert valamikor egy adatbázist oda kell adni akár egy külsős cégnek. Például nekünk, hogy elemezzük ilyen technológiákkal, de már nem kaphatjuk meg úgy az adatokat, hogy ezek az érzékeny adatok benne legyenek. Nyilván nem várható el, hogy valaki a túloldalon egyesével elkezdi bogarászni, vagy nagy üzemmódon semmiképp, és megkértek minket arra, hogy próbáljuk ezt megoldani, mivel egyébként ők, ha jól tudom, már elég régóta próbálkoztak, felemás sikerrel, és mivel pont az volt a probléma, hogy ne kerüljön ki az adatbázis sehova, mielőtt ez nincs maszkolva, ezért nem is jöhetett szóba a legtöbb nagy nyelvi modell, hisz ezeket fölrakjuk általában. Igen. És elővettük ezeket az NLP-s technológiákat, és kiderült, hogy nagyon jól megoldhatóak. Nevek, címek, szerződésszámok, telefonszámok, e-mail címek viszonylag jól beazonosíthatóak, sőt, nagyon jól beazonosíthatóak, és itt más tekintetben vettük a hasznát a nyelvi modelleknek, ugye kódokat is lehet íratni. Na most például egy ilyen problémát részben úgy is meg lehet oldani, hogy úgynevezett regex sablonokat írunk, nem megyek bele, hogy mik ezek, csak annyit kell tudni, hogy minden programozó rémálma, ilyen regex sablonok írása, amikkel nagyjából összerakjuk, hogy milyen formátumnak kell lenni mondjuk egy telefonszámnak. Mindent ilyen regex sablonnal meg lehet oldani, de még te összerakod, hát többször elmegy az életkedved. Na most ilyen probléma megoldására nyelven tökéletesen jó. Megmondod, hogy ilyen meg ilyen formátumok a telefonszámok, erre írjál egy regex sablon, egy másodperc múlva ott van. Tehát ilyen téren tök jól használható volt ennél a projektnél, de már maga a kód, amit előállítottunk, az tisztán, lokálisan futtatható, egyszerű Python kód. Hát igen, ne kerüljön ki a szervezet belülről az adat. Ez egy nagyon jó példa arra, hogy mi nem is gondoltunk erre, hogy ebből lehet probléma, de hát jöttek a jogászok, és azt mondták, hogy ajaj, addig semmi együttműködés nem lehet, és akkor megoldottuk ezt is közösen ugye a Gyuláékkal. És akkor beszéljünk még egy nagyon pici dologról, ám annál fontosabb, a NRC Data csapatától érkezett az a DP-től, hogy nagyon sok idejük megy el azzal, meglévő adatbázisokat a végén a kvóta szempontjából összerakják és optimalizálják, hogy minél jobb legyen az egész adatbázis minősége, és ez egy kvóta optimalizáló kis fejlesztés lett, ez nem is vett olyan hosszú időt igénybe, de ám annál hasznosabb. Erről mondj még pár szót. Na hát ez az, ami viszont már teljesen túlmutat, vagy külön van a nyelvi modellektől. Ez nem is kellett. Valójában ez egy klasszikus data science feladat volt, tehát úgy mintát venni a nagy adatbázisba, a teljes kutatási adatbázisból, hogy az elvárt férfi szám, nőszám, végzettség, stb. Teljesülve legyen. Először nem is értettem, hogy ez miért kapjuk meg, hisz annyira egyszerűnek tűnt. Aztán minél jobban beleástam magamat ebbe a problémába, annál jobban kiderült számomra, hogy ez baromira bonyolult, tehát ha elég kemény kvóták vannak, akkor nagyon sokszor egyébként nem is lehet. Tehát ilyenkor az volt a kérésetek, hogy az elvárthoz minél közelebb legyen a kvótaszám, mert vannak fizikailag, egyszer nem lehet teljesíteni az elvárt kvótákat. Mint kiderült, erre azért vannak már kész algoritmusok. Nyilván ezeket finom hangolni kellett, teszten kiválasztani, melyik működik legjobban, de viszonylag gyorsan meg lehetett oldani, és az volt számomra egy nagyon nagy tanulsága
ennek az egésznek, hogy mennyi ilyen feladat lehet, nem csak piackutatóknál, hanem bármilyen cégnél, amit évek óta kézzel, küszködve csinál valaki, amik egy néhány soros Python kóddal néhány másodperc alatt elvégezhetőek. Úgyhogy ezt minden hallgatónak jó szívvel ajánlom, hogy még gondolkozzon ilyen feladatokon, mert most már rengeteg ilyen kézzel megoldandó feladat nagyon gyorsan megoldható, automatizálható, digitalizálható, és nagyon sok cég egyszerűen csak azért nem csinálja ezt, meg messzébe se jut, hogy ezek kiválthatóak. Bizony, ezért fontos az, hogy a kollégákat is megkérdezzük, hogy mivel megy el sok idejük, mi az, amit meg lehetne oldani, és ugye erre is hoztuk létre lényegében a stratégiai megállapodást, hogy az ilyen sok időt elvívő, de nagyon fontos műveletekben segítsük a partnereinket, az NRC Data automatizáció szolgáltatása az pont erről szól, hogy nem mi mondjuk meg, hogy mit kell automatizálni, hanem hogyha van az ügyfélnek egy problémája, akkor arra, ha tudunk, akkor megoldást nyújtunk, és a stratégiai szövetségünk nem csak az AI fejlesztésekre, de az ilyen Python alapú adatvizualizációra, dashboardokra és az ilyen kis megoldásokra, automatizációkra is kiterjed. És bár az időnk lejárt, még egy témát én említenénk, hogy hát mi a jövő? Hogy látod, hogy milyen típusú megoldásokat fogunk még nyújtani az ügyfeleknek közösen? Ugye itt említettem a dashboardot, ebben is látunk nagy lehetőséget, de már itt se a klasszikus dashboardokról beszélgettünk pont az adás előtt, mert van egy projektünk, ugye az Insight Explorer, amiben benne van az insight, benne van a keresés, magyarul mondjuk adatkeresőnek neveztem én el, de ugye nem arról szól, hogy csak vizualizáljuk a folyamatosan lévő adatokat, hiszen azt már Python kódokkal elég jól megcsináljuk itt az NRC-n belül veletek együtt, hanem arról is szól, hogy chat alapúvá tesszük, ugye? Ez még egy full alap, mert most vázoltuk fel a jövőt, de mesélj erről egy picit még, hogy a következő adásunkban talán miről fogunk beszélgetni, amikor újra előhozzuk a AI fejlesztések az NRC-nél topikot. Igazából a probléma régi. Van egy kérdésed, és tudod, hogy valamikor valamilyen kutatás, vagy van egy adattábla, amiben erre ott van a válasz, de ezt megkeresni, kibányászni, megírni a kódot, ami előállítja a kérdésre a választ, ezt akár a végén vizualizálni, ez sokszor napokig eltart. Vagy meg se csináljuk, nem vállaljuk el. Mondjuk az elmúlt 25 év NRC adat vagyonából keressünk meg egy kérdést. Már nem is biztos, hogy itt van az, aki megcsinálta annak a kérdővet, nem emlékszünk rá. És ugye innen jön az ötlet, hogyha viszont ezt az adatvagyont betesszük egy ilyen rendszerbe, és egy chat alapúban megkérdezzük, akkor mi történik? Pontosan, tehát ha valaki nézte a külön véleményt, ahol Tom Cruise egy monitor előtt néhány másodpercet összerakta a kérdését, és már a grafikonokban megkapta a választ, csak néztünk, hogy úristen, hát ilyen az mikor lesz. Na most ez gyakorlatilag nagyon közel van, hogy ezt meg tudjuk valósítani. A technológia adott, tehát a meglévő technológiák ma alkalmasak arra, hogy megtalálja, hogy melyik táblák vagy táblákban vannak a válaszok, szükséges adatok, ezeket ő leválogatja, ez alapján összeállít egy promptot, azt elküldi a nyelvi modellnek, az alapján visszajönnek a válaszok, és más modellekkel akár még vizualizáljuk. Persze ez így elmondva nagyon egyszerűnek tűnik. Nyilván azért itt megint a rengeteg ilyen kis technikai kihívás van, amiben most nem mennék bele, de teszteltük, nézegetjük, tehát most már azért már egy pilot szakaszban benne vagyunk, és jól látjuk, hogy ezek darabonként, részegységenként elég jól megoldhatóak, úgyhogy én nagyon várom, hogy itt is egy bétáról minél hamarabb be tudjunk számolni, és meg tudjuk mutatni, hogy amit annó a filmben Tom Cruise megvalósított, ha nem is olyan látványosan, de funkcionálisan meg tudjuk csinálni. Szerintem ez egy tökéletes zárszó volt. Köszönöm szépen a beszélgetést, örülök, hogy elfogadtad a meghívásomat. Azért elárulom, hogy mi azért heti sprintekben dolgozunk. Ez is olyan, mint bármilyen fejlesztés. Vannak feladatok, vannak problémák, ezekkel ötletelni kell, tehát az AI nem végzi el helyettünk azt a munkát, viszont nagyon hatékony tud lenni. Úgyhogy ha bárkinek segítsége van adatvizualizációban, automatizációban, hatékonyságnövelésben, és van adat benne, és akár piackutatás, akkor keressen meg minket. Jó szívvel ajánlom magunkat, az NRC-t és a Data Research Kft-t együtt.
Ennyi fért bele a mai adásunkban, nagyon szépen köszönjük a hallgatóknak a figyelmet. Az NRC Podcast minden hónapban jelentkezik, ahogy most már ebben az évben megszoktátok, a következő adásunk egy nagyon érdekes kutatásról fog szólni, ha minden igaz, Sági Ferenc barátommal. Ha tetszett ez a tartalom, akkor lájkoljátok, osszátok meg kollégáitokkal, barátokkal, ismerősétekkel. Ha pedig kutatási adatra van szükséged, akkor látogassátok meg az nrc.hu honlapját a www.nrc.hu címen. Köszönöm a figyelmet, köszönöm, hogy itt voltál velünk. Én köszönöm. Tartsatok velünk, hallgassatok ránk. A viszonthallásra.